a 0-4-nél? Hát a hidegrázás kerülgetett, de bíztam a srácokban, és meg is oldották, hál' Istennek. Mi kell ahhoz, hogy jövőre ne ugyanez játszódjon le, mint amit tavaly meg idén? Én már nem tudom megmondani, úgy látszik ennek örülünk, úgy látszik ez kell nekik. Én igyekezni fogok, hogy jövőre ne kapjak stroke-ot. Az első 10 perc a második félidőben nagyon fontos volt, és szerintem itt megmutattuk a jó arcát, és szerintem még egyszer mondom, hogy megérdemeltük ezt a győzelmet és 2 pontot. Ünnep lesz? Persze, persze, persze. Bízom benne a jövőre tekintve előre, hogy többször ilyesmit nem kell átélnem. Nyertünk, ez a lényeg, benn maradtunk, szóval tényleg nagyon más nem is tudok mondani, bocsánat. Ahogy én megálmodtam mondjuk évelején, vagy mondjuk tavaly a Plert, hogy abszolút nagy hangsúlyt kapjanak a saját utánpótlási játékosok, hogy itt tényleg fiatalokra építkezzünk, az azt gondolom, hogy a szezonra egy részében megvalósult, és képesztő azt gondolom, hogy az ország legjobb szurkolótábora állt mögöttünk egész szezonban. Nekik is szeretnénk megköszönni. Egy kicsit azt sajnálom, hogy nekik nem tudtunk több sikerélményt okozni, de megyünk tovább ezen az úton, és nagyon remélem benne, hogy a következő szezonban ezen is tudunk változtatni.